valakit, valamit szeretni kell. Isten szülőtől lett hazát. Kinek lelkében nincsen szeretet, az élete csak a pusztaság. Valakit, valamit szeretni kell. Nyíló virágot, kékeget. Minden koldusnál százszor koldusabb, és senki semmit nem szeret. Valakit, valamit szeretni kell. A szerető szív csöndökön. Isten világa örökké maradt annak, ki minden csöndülön. Nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntök minden megjelentet. 65 év, nagy idő. Tavaly 65 éve ünnepeltük, 65 éves évfordulóját ünnepeltük azoknak, akik a Mátyósföldről települtek. Kismácsédről, Alsószeléről, Felsőszeléről, Födémesről és Deákiból. 65 éve az idén annak, hogy Mátyósföldtől keletre eső területekről, Tardoskedről, Udvarról és környékéről települtek ide emberek. Mindig elmondom, hogy 60 év, 65 év, bizony nagy idő, még egy ember életében is, különösen azokéban, akik átélték ezt a szörnyűséget, és akik ma még köztünk lehetnek. De sajnos egyre többen vannak azok, akik már nem élnek közöttünk. És egy hete veszítettük el vezetőségi tagunkat is, úgyhogy most azt kérem, hogy rájuk emlékezve egy perces néma felállással adózzunk emlékét. Köszönöm szépen! Tisztelt emlékezők, kedves felvidéki barátaink! 1947, csupán egy évszám. De milyen sokat mond a évszám mindazok számára, akik ma összegyűltek itt Bonyhádon a most már sokadik alkalommal megrendezésre kerülő felvidékiek találkozóján, határainkon innen és határainkon túlról.
1947 tragikus év volt az akkori Csehszlovákia déli területein élő felvidéki magyarság számára, hiszen otthonuk elhagyására kényszerítette sok ezer embert. Sorsokat nyomorított meg, életeket tört ketté, családokat, baráti kapcsolatokat szakított szét. Vajon át tudjuk érezni azt, amire most emlékezünk? Épp észre fel tudnánk fogni, ha most nekünk össze kellene csomagolni, és el kellene hagyni a szülőföldet? Mi, akik biztonságban éljük életünket, talán nem is fogalmazzuk meg, mit jelent számunkra a szülőföld. A haza, a szülőföld sokkal több annál, mint az a föld, ahol születtünk. Bodnár Éva félvidéki költőnő szavait idézve. Emlékeimben úgy él ez a táj, mint az imádság, amely örök érvényű. A szülőföld, ahol az se fáj, hogy az élet után elmúlás jön és halál. A föld, a nők, az ősi gyökerek, ahol szerettél és szerettelek. Ahol dacoltam e reménytelennel, de jobb hazáról nem akartam hallani. Nem tudtam menni, új ruhába bújni, magamat valaki másnak vallani. Mert mégis idegött valami. A felvidékről kitelepített családoknak el kellett hagyni a szülőföldet. Azt a földet, ahol születtek. A temetőt, ahol szüleik, nagyszüleik sírja domborodott, a templomot, mely harangjának hívására a nehéz időben minden vasárnap imára gyűltek össze felvidéki magyarok. El kellett hagyni a házat, a gondosan rendbe tartott udvart, a kertet, kedves otthon. Mindaz, ahol éltek, becsületes, felejtékes munkával dolgoztak, ahol álmodtak, terveztek, szerettek. Az addigi életükből tromogva, hiszen nem tudták, hol lelnek új otthon, hol tudják folytatni életüket. Bizonytalan napokat, szörnyű utazást a vagonokban, kétségbeesett gondolatok sokasságát érték át, ameddig megtudták, hol is tudnak letelepedni. Az újrakezdésem volt egyszerű idegen földön, idegen emberek között. Kedves emlékezők! Mindezeket a fájó emlékeket mi jelenlévő, nagyon gyakran hallottuk, könnyes szemmel mesélő nagyszüleinktől, akik soha nem tudtak belenyugodni, soha nem tudták elfogadni azt, hogy a történelem ilyen fájdalmas játékot űzött velük. De mint tapasztaljuk, az akkori megpróbáltatásokat a családok nagy része átvészelte. Idegen földön újra tudták kezdeni az otthonteremtést, alkalmazkodva azokhoz a körülményekhez, amivel együtt kellett élni. Az idegen föld új kapcsolatokat szült, új családok kialakulását tette lehetővé, és szinte újraindult az élet számukra. Mi, akik ma itt vagyunk, és emlékezünk szüleink, nagyszüleink tragikus múltjára, többségében már ezeknek az új családoknak vagyunk gyermekei. És mi már olyan körülmények között emlékezhetünk meg a múlt eseményeiről, amikor kinyíltak előttünk a lehetőségek, a szabad utazásokra, megnyíltak az országhatárok, nincs korlátozva sem időben, sem térben utazási szándékunk, ami lehetőséget biztosít a még meglévő családok találkozására, baráti szálak belevejtésére, új kapcsolatok teremtésére, szüleink, nagyszüleink volt otthona és a mi mai otthonunk között. Kedves emlékezők! Ma nekünk erre kell koncentrálni. Őrizni a múlt emlékeit és erősíteni azokat a szálakat, amelyek összekötnek bennünket. Hiszen a jelen a múltra épül. Nagyon fontos, hogy mi felvidéki közösségű magyarok, már a trianoni határok elválasztanak egymástól, egyre inkább ismét egyek legyünk. Őrizzük és ápoljuk kapcsolatainkat, magyar anyanyelvünket, közös kultúránkat. A mai nap is kiváló alkalom erre. A megemlékezés ünnepi pillanatai után közös beszélgetések, múlt felelelítése, új programok megtervezése és a lánc talán újabb kapcsolatok létrejötte is erre összönözhet bennünket. A közös múltunk, az ezer éves történelem összeköt minket. Szóljon az ünnepi megemlékezés azoknak is, akiket a trianoni határok elválasztottak és ma is elválasztanak tőlünk, azokért, akik a felvidéken maradtak.
Számunkra kisebbségi lét és sokszor a megaláztatás jutott, és mindezek ellenére a szívük és a lelkük mélyén mindig magyarok maradtak. Kedves emlékezők! Őrizve múltunk emlékeit, és építve egyre erősödő közös kapcsolatainkat, közös jövőnket kívánok minden jelenlévőnek, nagyon kellemes bonyhádi időtöltést, békességet a családoknak, türelmet és megértést másokkal szemben. Kívánom, hogy ezek a megemlékezések még sokáig adjanak lehetőséget találkozásokra és kellemes órák eltöltésére. Köszönjük szépen polgármester úrnak a megemlékező szavakat. Most pedig Kókai Eszter klarinétust fog játszani. Kemény János név szavalata következik, Mentes Mihály, Magyar Zsoltár. Mentes Mihály, Magyar Zsoltár. Isten, ki ülsz a világok felett, engedd, hogy harcba szálljak ma veled. Kicsiny, harány, erőtlen bénakar, szomorú lelkű, csöpnyi bús magyar. Én megragadom erős karodat, hogy le ne sújthasd szent villámodat. Lerázhatsz, mint egy hitvány kórszemed, semmivé zúzhatsz össze engemet. Aztán lerukkan szörnyű haragot, és már nem lesznek többet magyarok. Tudom, nem vesztesz semmit sem velünk, és a halállal mi is csak nyerünk. A sírhelyen tán össze nem veszünk, a sírban végre testvérek leszünk. Mégis könyörgök hozzád, nagy, nagy úr! Szemedből jóság lágy sugára hull. Még ez utolszor tégy próbára hát, szeretni tudjuk-e még a hazát? Töngesse lelkünk nehéz kalapács, megkovácsoljon sok kemény csapást, lelkünkre kiszó tüzek szálljanak, hogy leolhadjon minden szenny, salak. S kínok tüzében, ha megtisztulunk, új, szebb életre éltess meg. Tudom, nem engedem el hatalmas karod, míg áldásodat reját nem adod.